Kassa hazatérésének 5. évfordulóján Kállai Miklós miniszterelnök mondott ünnepi beszédet Rákóczi városában. Kassának jövőjét ott látom, abban az igen nehéz munkában, amelynek irányát maga szabta meg évszázados, nagyhírű történelmében, mint a magyar kultúrának, a magyar életnek, a magyar barátságkeresésnek legészakabbra kitolt vára, készüljön fel arra a hivatásra, ami reávár egyetértésben élve itten örök magyarságában, zarándokhelye lenni a múlt tisztelőinek, és örökös támaszpontja lenni a magyar nemzeti, gazdasági és kulturális törekvéseknek. A visszatérésnek 5. évfordulóján köszöntöm a visszatért Kassát és népét, mely tőlünk soha el sem szakadt, mert mindig magyar volt és magyar maradt.